Sziasztok, én a hatlábú farkas vagyok, és ígéretem ez híven, most megpróbálok egy olyan videót összehozni, ami segít elképzelni azt, hogy amikor alszol, akkor megvalósíthatod magad, ezt hívják tudatos álomnak. A tudatos álmodásnak ez az első videója, amit csinálok, tehát próbálok inkább az alapszintre koncentrálni, nem pedig a későbbi haladó, illetve mesterszint, az egy kicsit talán odébb van. Nagyon sokféle módszer van, ami segített annak az elérésében, hogy elérd azt a szintet, hogy tudatos álomban vagy. A tudatos álomban vagy szint eléréséhez az kell, hogy először is álmodban legyél, másodszor pedig az, hogy felismerd, hogy ez álom. Azt, hogy ezt felismerd, hogy ez álom, ezt többféle módon lehet megcsinálni, ezt hívják módszernek. Azokat a módszereket javaslom esetleg kipróbálásra, amik könnyebbek. Az egyik az RC. Az RC az egy angol szónak a rövidítése, szavaknak a rövidítése, hogy reality check, tehát, hogy ébren vagyok. Ugye a régi mondásokban, filmekben, mindenféle ilyen hivatkozásokban ez a bőrnek az összecsípkedése volt az RC effekt, tehát a próba, a teszt, hogy vajon álomban vagyok-e, vagy éppen valóságban. Például, amikor látsz egy közúti balesetet, hogy puf, összemegy két autó, hú, biztos álmodok, mert ez biztos nem valóság, és akkor megcsípkedem magam, és hát fáj. Ha fáj, akkor ébren vagyok. Ha hiába csípkedem magam, és nem érzek semmit, az már az álom. Ilyenkor átbillen az agy az álomból a lucid dreambe, ez is egy angol szó, ez a tudatos álomnak a megfelelője. Érdemes utána nézni a Wikipédián, a Google-on keresni, a Yahoo-n, a Bing-en, tehát az összes ilyen kereső motorral kidobott weblap találatokat szépen nyugodtan át lehet böngészni, tudatos álomhoz szükséges könyveket PDF-ben nyugodtan le lehet töltögetni, esetleg ki lehetne fizetni a könyvesboltba. Azt tudom esetleg javasolni, hogy későbbi szintek folyamán, amikor már 30-40 tudatos álom volt mögötted, akkor ez a csipkedős módszer már gyenge. A középhaladó, a haladó és a profi, illetve a mester szinteken ez már hatástalan. Ugyanis azokon a szinteken te az álmodban is érzel fájdalmat, sőt az álmodban is úgy fáj az a dolog, hogy vérzik. Amikor fölkelsz, akkor is véraláfutást látsz, nagyon-nagyon sajogok az ízületeid ott, ahol esetleg egy késsel megsebeztek, stb. Ebben most nem nagyon akarok belemenni, ez a következő videónak a tárgya. Ez a videó, mondom még egyszer, arról szól, hogy az alapszint. Az alapszint az azzal kezdődik, hogy alszol, és amikor alszol el, leoltod a lámpát, elalszol, egyfolytában arra fókuszálsz, hogy csak egy példát mondok persze, szeretnék egy almát látni, amikor én bespawnolok az álom mezejére. Ez is egy angol szó volt, ez a számítógépes játékokból jött elő, úgy hívják, hogy a játéktéren te megjelensz. Olyan, mint amikor a sakk mezőre ráállítják a figurát, olyan, mintha az a figura oda spawnolt volna. Szóval, kezdjük előről még egyszer. Elalszol és egyfolytában szugerálod magad, hogy igen, én szeretnék egy almát látni, használhatsz más szavakat is, hogy akarom, igen, én azt akarom, stb. Hogy én egy almát akarok látni, igen, én egy almát akarok látni. Ha szugeciós módszert használsz, akkor úgy fog működni. Ha RC-s vagy, tehát reality check-et használsz, akkor úgy fog működni. Mind a két módszer működik, vannak ilyen absztrakt, elvont módszerek, mint például a vaku. Ettől tökön szúrtam magam, nemrég láttam én is a webben, mert néztem, hogy milyen módszerek vannak még azon kívül, hogy az ember így csipkedi magát. Hát az egyik a vaku. Igen durva egy módszer, az a lényege, hogy van REM. Az alvásnak utána nézni, hogy az alvásnak milyen fázisai vannak. Az alvás, az elalvás folyamán van egy rövid szakasz, az elalvási függőleges skálán, ezt REM-nek hívják, ez a Rapid Eye Movement. A REM szakaszban történik az első aktív álom, és ha ezt az első aktív álmot eléred, és már RC-zel benne, mert mondjuk minden nap 500-szor csípkeded meg magad úgy, hogy mások ne lássák, borzasztó ciki tud lenni, akkor ebben a REM szakaszban már az első lefelé álló ágba
már átbillen az agyad a lucid dreambe, tehát a valóság észlelésébe, hogy ez nem az, ez álom, és mégis tudatában vagyok ennek. A vakuzás az arról szól, hogy ezen a REM szakaszon figyeli a számítógép, nem igazán sikerült minden részletet megértenem, figyeli a számítógép, hogy mikor van sűrű szemmozgásod, ez a rapid eye movement, figyeli, hogy mikor mozog a szemed, és bevakuzik kettőt. Hármat nem, mert akkor fölkelsz kettőt. Amikor te álmodsz, szépen mész, vagy éppen repülsz, most talán ez teljesen mindegy, kétszer villan valami. Hoho, hát én álmodok, és ugyanúgy átbillen a mérő. Nagyon hatékony dolog a fórum leírások szerint, mert a REM legelejétől kezdődően, a számítógép ugye látja, hogy mikor kezdem mozogni a szemed, már a legelejétől kapod ezt a dupla vakuzást, és már a legelejétől el tudod indítani a tudatos álmodást, illetve a körülötted lévő világ kialakítását, tárgyak megidézését, alma varázslását a saját kezedbe, szóval indulhat az egész. Milyen pozitív hatásai vannak mondjuk a tudatos álomnak? Mondjuk az első pozitív hatása az, hogyha a kisgyermekeket 6, 7, 8, 9, 10 éves kor körül már trenírozzuk arra, hogy igenis, hogy irányítsa az álmait, akkor a későbbiek folyamán neki már nincs olyan, hogy rémálom. Mert bármit, ami az álmában megjelenik, hát ez rémálom, most csak a csipkedős példánál maradva, megcsipkedi magát, hagyjad az álom, nem is veszem komolyan. Leülök valahova, nézem az eget, jaj, de szép az ég, és mivel az álomban minden egyes dolog 10 másodpercig tart, utána jön egy következő szakasz, megint 10 másodperc, megint 10 másodperc, és ez a sok-sok szakasz így áll össze, a mumus eltűnik 10 másodperc múlva, és jön egy másik valami teljesen különálló esemény. Az alváskutatók kiderítették azt, hogy amikor alszol, annak 70, talán 80%-a rémálom. Nem fizikailag jönnek a mumusok és meg akarnak enni, hanem ahhoz, hogy te láss, hallj és tudj beszélni, ahhoz az agynak olyan vonalait érinti az álomnak a vonala az agyadon belül, ami pont a félelem központon, az ideg mozgató központon, ugye, mert te nem futhatsz az ágyban, amikor éppen kerget egy nagy szörny, ezt az oldja meg, hogy az agyban ezek a részek le vannak blokkolva, és fölötte megy el az álom. Hogyha nem sikerül ez a dolog, mert ez a csapóajtó kinyílik, akkor alatta bebukik az ideg parancs, sajnos a megfelelő szavakat nem tudom, bebukik az idegparancs, mert túl sok surlódás érte ezt a csapóajtót, bebukik az idegparancs, és egyből elkezdesz úgy fölkelni, hogy te futsz, és még mindig az álmodban vagy. Ez az agynak egy elég hibás működése, pont arra való, hogy az álmodat annyira reálisnak látja, hogy fizikai mozgás már kötelező, mert különben veszélybe van a test. Azt tudnám még mondani erről a dologról, hogy a pozitív hatásoknak nem csak ez az egy van. Hogy amikor kicsi a gyerek, akkor nem lesz több rémálma, mert az az agy, ami tudatos álomban van, jobban pihen, kevesebb idő alatt, mint az az álomban merült test, ami nem is emlékszik arra, hogy mit álmodott, mint a zombi Left 4 Dead nevű játékban, egyszerűen semmire nem emlékszik, hogy mi történt az este, hol voltam tegnap, nem piázott, meg nem ívott semmit, csak rosszul aludt. És a rossz alvás, a rossz pihenés következtében nem következik be egy aktív nap újra, hanem ilyen össze-vissza gyötrelmes dolgok vannak, és a szervezet nem tud rendesen pihenni. Mindenkinek javaslom a tudatos állam elsajátítását. Nagyon-nagyon egyszerű, hogyha még ennél az amatőr, nagyon régi módszernél, ennél a kézcsipkedésnél tartunk, az elején nagyon hatékony. Senki nem látja, bent van, most így mutatom, bent van a zsebedbe a kezed, megnyomkodod a körmöddel a kezedet, te fáj, hú de fáj, nem baj. Ilyen közel voltam ahhoz, hogy tudatosan álmodjak. Legközelebb, amikor 5-10-25 perc múlva megint benyomod, mondjuk pont alszol, mert elaludtál az órán. Csak egy példát mondok. Elaludtál az órán és pont benyomod, pont nem érzek semmit. És bármi, ami onnantól történik, az azt követő 10 másodpercben, felhívom a figyelmet, hogy az amatőröknél, a kezdőknél az a 10 másodperces szakasz, ez nagyon fontos dolog. 10 másodpercig
vagy csak tudatában annak, hogy te álmodsz, és igen, én bármit irányíthatok, tárgyakat emelhetek, stb. Ez csak 10 másodpercig tart. Utána jön egy ilyen szürkés köd, aztán következő 10 másodperc. Mindegy, ezt a 10 másodpercet nagyon jól ki fogod használni, és tudsz gyakorolni. Még valami. Az az emberke, aki irányítja az álmodását, irányított álmot álmodik, minden egyes esetben emlékszik arra, hogy mi történik. Nincs olyan, hogy hát én nem emlékszem arra, hogy mit álmodtam. Na, ilyen nincsen. Csak és kizárólag akkor van ilyen, ha egyetlen egyszer sem alkalmaztad az új benyomást, a csipkedést, a nyelvharapást, meg a nyelvharapás nagyon hasznos, mert nagyon sokáig nem látszik. Ennyi. És nem látni, hogy valaki ráharapott a nyelvére és ercézett. Tehát megnézte, hogy ez most valóság-e vagy nem. Senki nem látja. Metró kicsit jobban zögykölődik, mint kellene. Ráharapsz, megcsíped. Jó van, ez még valóság. Yeah! Ilyenkor örülni kell. Ha érzed, hogy fáj, és igen, még egyszer-kétszer lenyomod az ercét azért, mert ez tuti kamu, most álmodok. Mondom, ez még az amatőr módszer. Így tuti álmodok, és tényleg álmodsz, akkor örülj! Mert ilyen messze voltál attól, hogy te a saját álmodba ugyanezt a kalandot megélve nem ismerted föl, hogy ez egy álom. Abban a pillanatban, hogy lenyomod ezt az RC-t, mint reality check-et, hogy igen, ez még fáj, és nem érzel fájdalmat, az már álom. És onnantól kezdve indul a te 10 másodperced, hogy bármit megemelhetsz, bárkivel szexelhetsz, bármit megcsinálhatsz, olyan autót vezethetsz, amit álmaidban nem engedhetsz meg magadnak, a holdra repülhetsz, bármit, amit el tudsz képzelni, a te fantáziád szüleménye, bármit megcsinálhatsz az adott 10 másodpercet. A későbbi videóim folyamán megpróbálom elmagyarázni, hogy a középhaladó, a haladó, a mester, illetve a teljesen profi szintek milyen hatással, milyen, hogy mondjam, milyen pozitív és milyen negatív hatások érnek az ügyben. Van egy pár negatív, nem mondanám negatív hatásnak, de olyan, mint a mérleg két oldala, és rohadtul unfair dolog, hogy csak pozitív hatás van. Akkor miért nem használja mindenki? Ez olyan, mint a jóga. Kötelezőnek tartanám, hogy mindenki jogázzon, az igazi jogát mondom, amit valóban az igazi jogamesterek tanítanak. Mert egészségesebb leszel tőle, jobb lesz a keringésed, szellemileg épp leszel, nem lesz olyan gyökérfos, mint amilyen leszel, ha nem jógázol. Egyszerűen csak pozitív dolgai vannak. Pozitív hatásai. A kettős összetételének köszönhetően aktív szemcse, meg minden ilyen baromság. Ugye világos? Aki jógázik, sokkal könnyebben tud tudatosan álmodni. Aki, ugye ezt most elveszem. Aki tudatosan álmodik, sokkal könnyebben tud jógázni. Aki meg mind a kettőt csinálja, az egy köcsök csaló, és nagyon jól teszi, hogy mind a kettőt egyszerre csinálja. Sok-sok egyéb dolog van, amit a te szellemi fejlődésed során neked még ki kéne használni, és én vagyok a nagy gyökér lúzer azért, mert csak a tudatos álmodást tekintettem egy olyan útnak, amit én kíváncsi voltam, hogy milyen rajta járni. Mert az úti cél, az nem látszik még most se. És 9-8, talán 7 éves korom óta gyakorlom ezt a tudatos álmodás dolgot, és hát most így 34 vagyok. Van egy gyenge gyakorlatom abban, hogy hogyan kell a tudatos álmot a kezdőknek, a középhaladóknak, haladóknak, profiknak, meg a mestereknek, hogy hogyan kell ezeket a dolgokat összehangolni, és milyen előnyei vannak. Most így előre lövök egy ilyen labdát, szóval a profi szint és a mester szint vége felé ott társas álomról van szó, pontosan úgy, mint az Inception című filmben, csak nem kell hozzá gép. Nyugodtan utána lehet nézni a weblapoknak, nyugodtan utána lehet nézni a Csepel lámának, a Dalai lámának, a reinkarnációknak és azoknak a dolgoknak, amiket az emeltebb szintű szellemi megmozdulások, illetve szellemi lények próbálnak nekünk tanítani, és mi olyan gyökér tuskok vagyunk, hogy nem vagyunk hajlandók tanulni. Úgyhogy sziasztok, és remélem a többi videót is majd megnézitek, a többi videó jön.